kicsit hozzon, meg védjen meg téged, és boldog karácsony. Hát, ő így voltos. Kiskoromban kaptam a szüleimtől, amikor először kórházba került, ami ne ő itt pufog. Akkor kaptam, amikor megszületett az öcsém, hogy soha se legyek egyedül, hogyha nincs rám otthon elég idő. Én nagyon sokat játszottam vele, és nagyon fontos nekem. És szeretném, hogy te is tudj valami lejátszani. Boldog karácsony! Köszönöm, boldog karácsony neked is! Hát ő itt Füles, a világ legpuhább mackója, és tulajdonképpen nagyon sokat játszottam vele. Már látszik is rajta, hogy leszakadt a fél lába. Nagyon szerettem, mert olyan, mint hogyha a család része lenne. Körülbelül olyan 4 éves koromban kaptam, anyukám hozta nekem Franciaországban. És azóta magammal hordozom minden egyes táborban. Nagyon szeretem. És azt szeretném neked ajánlani. Boldog karácsony! Nagyon köszönöm neked is, boldog karácsony! Hát, ő Füles. Fülesnek néha leszakad a farka, de ezen kívül mindig vigyáz rám, mindig bátorít engem. És ezért szeretném, hogyha téged bátorítana ott, ahol megyünk. Ő itt az én harcos medvém, Spartacus. Éjszaka mindig ő vigyázott az álmomra, megvédett az árnyaktól, és szeretném, hogy rád vigyázzon ott, ahol van. Ez itt a sárga Lamborghini. Ez nagyon kedves nekem, mert ez volt az első autóm, és mindenhova vittem magammal, és hát mindig számíthattam rá, hogy rövidítson. És ezt neked szeretném adni. Boldog karácsony! Köszönöm, neked is boldog karácsony! Ő itt Nyihao Ufi, a legfélénkebb ló a világon. De bármit elmondhatok neki, és ő mindig jó tanácsot ad, és mindig el tudok vele játszani. Neked szeretném adni, hogy mindig boldog, hogy változtatni. Boldog karácsony! Ez itt Francis, a sárga kutyám. Igazándiból egész életemben ő vigyázott rám, és azt szeretném, ha mostantól rád vigyázna majd, akárhogy is lesz. Boldog karácsony! Ő itt az én munkájom, neve nincs, és hát mindig jól játszottunk, és változott minden így. Itt az én sakkbábum, 10 éves koromban kaptam, és megtanított nekem, hogy nagyon jó sakkozzak, ezért én most világbajnok vagyok sakkban. Neked szeretném adni, hogy te is olyan jó sakkjátékos legyél. Boldog karácsony! Ez az én babám, Paprika. Azért kaptam, mert tavaly Paprika pályát még mind elrohadtak, mert szüleim nem volt szüleim mondani. Ezért azt mondták, hogy ez nőtt ki. És én is jó barátom. És hogy neked sem. Ő pedig itt Pókuraság, ő volt az első játékom, majdnem a legrégebb, és egyébként mindig is megtartottam, mert nagyon sokat jelentett nekem, és ezt neked
Pont olyan csönd, mint amikor már nincsen semmi, de semmi, de semmi.